Én Kobrin Mihály. Én Seres Márta. Esküszöm az élő Istenre, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök, igaz Isten, hogy Seres Mártát, hogy Kobrin Mihály, akinek most Isten színe előtt kezét fogom, szeretem. Szeretem. Szeretetből veszem el őt, Isten törvénye szerint feleségül. Szeretetből megyek hozzám, Isten törvénye szerint feleségül. Look at the stars high above. That's where we will go. Way far beyond this tired world into the future. A szeretet hosszú tűrő, kegyes. A szeretet nem irigykedik, a szeretet nem kérkedik, nem fuvalkodik fel, nem cselekszik égtelenül, nem keresi a maga hasznát, nem gerjed haragra, nem rója fel a gonoszt, nem örül a hamisságnak, de együtt örül az igazsággal. Mindent elfedez, mindent hiszen, mindent remél, mindent eltűr. A szeretet soha el nem fogy. It doesn't make sense. So why should we stay? If you are with me, I don't need any reason to leave what we have. Take the next flight, it'll be our adventure, once in a lifetime. Napig emlékszem, és soha nem feledem azt a napot, amikor megláttalak. A ragyogó arcod és csillogó szemeidet. Az évek alatt pedig megtapasztaltam, hogy az arc még mindig ragyog, a szem pedig nem veszített semmit a csillogásából. Feladatomnak érzem tehát, hogy ezt a ragyogást és csillogást meg ne szűnjön. Szerelmet, kegyelem, fény és élet. Közös álmunkból lelkem Istenre ébred. Hisz őt szeretjük egymásban, hűrkészőn, szerelmesen, csak benne válhatunk egyé teljesen. Mikor arra gondolok, hogyan adjak hálát érted, szívembe vésődik, Isten ajándékként éltek. Oly drága vagy, kifejeznem nehéz, mit értek. Tudom, Isten egymásnak szánt minket. Két lélek, mi különös az Úrnak munkája. Veled áldás az egymásra találás pillanata. Legyetek áldottak, áldást hordozunk, és az Isten szeretetében boldogok. Amen. És mászni pedig ezt egy nagy tassal vízni. Márta, megtalálta misiben azt a nagyszerű társat, aki elismeri, támogatja és szereti őt. Azt a türelmes és önzetlen férfit, aki együtt örül, vagy sír vele, ha kell. Azt a figyelmes férjet, akire felnézhet, és aki mellett mindig biztonságban érezheti magát minden egyes pillanatban. Áldója, a szeretetnek és kegyelemnek Istene áldjon és őrizzen meg titeket. Áldjon meg e földön, testetekben, lelketekben, ti magatokban, családotokban,
áldjon meg igaz boldogsággal itt a Földön, s egykor örök üdvösséggel odafent a mennyben, ami Urunk Jézus Krisztus által. Amen.